nem értjük azt, hogy ezt miért kellett egy jól működő rendszert megszüntetni. Illetve nem megszüntetni, hanem úgy átalakítani, hogy lehetetlenné tenni az eredetiségvizsgálóknak a munkáját. Egyébként semmi nem gátolja a továbbiakban azt, hogy az eredetiségvizsgálatot azok a cégek, akik egyébként mint generátorai voltak ennek az egésznek, és alattuk nem közvetlen módon több mint 1100 eredeti vizsgáló cég működött és működik, változatlan formában csinálják, hisz senki nem tiltotta meg nekik. Szeretném átadni a petíciónkat az Autótulajdonosok Országos Érdekvédelmi Egyesület és az eredetiségvizsgálók nevében. Ez tartalmazza az elképzeléseinket. Jó, nagyon szépen köszönöm elnök úr nevében, akkor ezennel átvettem és továbbítani fogom neki. Jó, köszönjük szépen, Köszönöm egy aláírást szépen. szeretnék még kérni az átvételről, jó? Hosszú lesz még a mai nap. Remélem is, hogy hosszú lesz. Köszönöm szépen. Egyen Ligyolyához. Nem beszélve arról, hogy a zöldkártyások 2450 zöldkártyás állomás működik az országban. Ha én csak azt mondom, hogy 2 embernek adunk munkahelyet, akkor is 5000 munkahely, egy 3 fős családdal számolva 15 embernek az egzisztenciája sérül, és most csak a zöldkártyásokról beszélek. A barátaim, munkatársaim, egy olyan okból jöttünk most itt össze, hogy a szakma veszélyben van. Veszélyben van az eredetiségvizsgáló szakma, és veszélyben van egy civil mozgalom, egy civil szerveződés, amelynek az a neve, hogy Zsarukár. Először is szeretnék egy óriási tapsot kérni a mögöttünk lévő elhelyezkedő épületben azoknak, akik effektív ezt a törvénymódosítást vagy jogszabálymódosítást megszavazták az eredet vizsgálók számára, és ezúton is kérnék benneteket, hogy egy óriási nagy tapsal... Tapsoljuk meg őket, úgy van, egy kicsit átralepszik mindenkinek a keze. Mi igazság szerint ki vagyunk szorítva ebből a szakmából, nem fogja megérni ezzel a szakmával foglalkozni, és nagyon sokunknak lehetősége sem lesz ebben a szakmában maradni. Mi marad? Marad a Nemzeti Közlekedési Hatóság felkészületlen, szakmailag tudatlan brigádja. Miből élünk tovább? Mi, akik megteremtettük ezt a szakmát, akik erre tettük fel az életünket, családjaink jövőjét. Hol lesz olyan munkahelyünk, kereshetünk, hogy amiből tisztességesen felnevelhetjük gyerekeinket. Kérem, sőt követelem mindenkitől, cégünk és államunk vezetőitől, tegyenek meg mindent, hogy ne így legyen, hogy tovább dolgozhassunk, élhessünk tisztességesen. Az új szabályozás szerint kizárólag az NKH-val történő szerződés ad lehetőséget a tevékenység végzésére. Eddig a piacon egymással versengő 5 cég közül választhatott az a vállalkozás, aki a tevékenységet ténylegesen végezte. A szerződés pontjai nem voltak kőbevésve, a jutalékok egyedi megállapodás alapján kerültek megállapításra. Az alvállalkozók a fővállalkozók között szabadon mozoghattak. A GVH sérelmezte a versenyhelyzet hiányát, bár megállapította, hogy a vizsgálatdíját hatóságilag állapították meg díjrendeletben, amitől egyébként nem lehet eltérni. A jelenlegi szabályozás nem nyújtott megoldást a versenyhivatal által kifogásoltakra. A hatósági díj továbbra is maradt, ellenben az NKH kőbevéste a jutalékot, 40%-ára tevékenységet ténylegesen elvégzőknek. Alkotmányellenesen vezette be ezt a rendelkezést, sőt, kijátszotta ezt a rendelkezést, megsértette a szerzett jogunkat. Hová lesz a kemény munkával felépített szakma? Hová lesz a munka eredményért vállalt felelősség? Mi lesz a jóhiszemű autóvásárlókkal? Meggyőződésem, hogy ezzel az új, véleményem szerint nem kellően átgondolt szabályozással nem csak a munkahelyeinket veszíthetjük el, hanem elveszíthetjük azt is, amit Kiki saját maga és az eredetiségvizsgáló társadalomban együtt felépítettünk. Semmivel nem lett olcsóbb, sőt a kötelező hatósági eredetiségvizsgálat kategória bevezetésével az állampolgároknak összességében többet kell követelni.